Most menj. Na? Na, mondjál valamit. Mondjál valamit. Hogy nincs most a nyelvű? Hogy beszélgessünk, mondjál nekem valamit. Na? Jó? Jó? Hűsön, beszélgessél. Ezt neked bátyós. Ezt neked bátyós. Ez az. Nyújts ki a nyelved. Úgy, nyújts ki. Úgy. Igen, nyújts el. Tessék szépen mosolyogni. Ez az, nyújts ki. Ez az. Ügyes vagy. Az csak dolgozik. Aha, nem vagy. Hogy játszik a nyelvét? Milyen grimasszokat van? Jaj, de ügyes. Ezt tetszik neki szerintem most. Mit összetorlásni? Szerinted éhes?